Sziasztok, én Benett tesó vagyok, és elhoztam ma nektek a Rajztesó újabb részét, amiben ma egy amerikai focilabdát fogunk rajzolni, Pegykolónk kérésére, és kezdjük is a munkát. Így. Tudom, nem lesz a legszebb, mert ez kb. Életem nem sokadik amerikai focilabdája, nem rémlik, hogy valaha rajzoltam volna. Ezt mindjárt várjatok, kiszínezem egy pillanat. Meg is vagyunk. Ilyen lett, hallod? És akkor Pegykoló, remélem örülsz. Ti pedig írjátok le kommentben, mit rajzoljak le legközelebb, lerajzolom, és hát ha örülni fogtok neki. És sziasztok! Ennyi lett volna.